Nagy volt az öröm januárban a kocsolai német családnál. Az év első napján 21 perccel éjfél után született meg ugyanis a második gyerekük Zsolt, aki a 2022-es esztendő első újszülöttje lett Tolna megyében. Az orvosok mondták, hogy december 31-e vagy január 1-ére lesz meg. Nem hittem neki, hogy újévi boba is lehet, de hát Lacikával ráhúztam amúgy, ezzel nem, picikével. Zsolttal együtt idén januárban 6602 gyerek született idehaza a KSH adatai szerint. Ez 2018 óta a legalacsonyabb januári adat. Azóta ugyanis egyik év első hónapjában sem született 7000-nél kevesebb gyerek, de a 2022-es év februári adatai is hasonlóan alakultak. A Híradónak nyilatkozó szociológus szerint azért születik kevesebb gyerek, mert az emberek bizonytalannak érezték a jövőjüket a koronavírus járvány miatt. Ezek általános bizonytalanságot jelentenek. És az általános bizonytalanság időszakában legalábbis amennyire ezt a elemzésekből ki lehet venni, általában az emberek mit csinálnak, elhalasztják a fontos és nagyobb döntéseket, és hát a gyermekvállás az egy fontos döntés és nagy döntés az ember életében. A szakértő ugyanakkor azt mondja, messze menő következtetéseket a KSH adataiból nem lehet levonni, mert a nyert számokból az nem derül ki, hogy az egyes párok miért nem vállaltak gyereket. Spéder Zsolt szerint a 2020-as és a 21-es év egyébként is kiemelkedő volt a születésszámot tekintve idehaza, a kormány intézkedéseinek köszönhetően. A babaváró hitel bejelentését követően 9 hónappal megnövekedett a születéseknek a száma, de ezt viszonylag gyorsan követte ugye az első hullám, a lezárások időszaka, a járvány időszak. A Magyar Tudományos Akadémia doktora nem tartja kizártnak, hogy a szomszédos Ukrajnában február óta tartó háborús helyzet és a nyomában járó gazdasági válság ismét negatív hatással lesz majd a hazai születésszámra.